Sziasztok! Megnézzük, hogy a hármas kapcsolatban lévők, azokkal mi a helyzet, mi történik velük, úgyhogy kezdjünk is hozzá, lássuk, ők az együtt élő pár, ők a külön élő pár, és a két középső személy az ugyanaz, tehát ettől hármas kapcsolat, hogy van egy személy, meg akivel együtt él, és akivel nem él együtt, de valamilyen kapcsolatban, élő energia kapcsolatban van. Tehát mi történik, mit lehet tudni az együtt élő párnak a jelenlegi vagyis a kapcsolatának a jelenlegi helyzetéről, mit lehet tudni a együtt élő pár kapcsolatának jelenlegi helyzetéről. Kettőt kérek a nő részéről, és kettőt a férfi részéről is. És így nevezem, és ti pedig úgy lássátok, ahogyan, vagy úgy helyettesítsétek be magatokkal, ahogyan az számotokra jó. Tehát a nő részéről azt látjuk, hogy nagy indulatok vannak benne, de igazából úgy látom, hogy nem csak indulatok vannak benne, hanem félrevezetések, becsapás, hazugság, hamisság, és akkor rá is kérdezek itt arra, hogy mit tudhatunk meg itt a szerencsétlenségről, hogy ez most itt micsoda. Mi van benne? És a hamisságról is kérek. Hát igen, szóval egyik variáció az, hogy vagy tud a harmadik személyről, és emiatt van benne nagyon sok negatív érzés, szomorúság, vagy pedig ő magával nincs kibékülve, és emiatt érzi rosszul magát, de ezt nem meri felvállalni. És nem meri kimutatni azt, hogy ő ebben a helyzetben ő rosszul érzi magát. És ebből most határozottan azt érzem itt ebből a hazugságból, hogy ő valamiért megjátsza magát, hogy valamiért szerepet játszik. Na de a középső személynél pedig kijött az, hogy ő úgy látszik, hogy ő nem is kommunikál ott abban a kapcsolatban már. Tehát olyan, mintha ő ott besokalt volna, de akkor lássuk, mit tudhatunk meg itt a veszteségről. Mi az a veszteség? És a levél? Nem látja már értelmét. Próbálja ő magából elővarázsolni azokat az érzéseket, újra és újra rátalálni a belső érzéseire, de már se reménye, se igazi vágya, olyan mély vágya nincsen, így ezzel a kapcsolattal összefüggésben nem gondolja már azt, hogy ő itt valamit is tud keresni. Szóval olyan, itt a párja részéről azt látjuk, hogy ő már tudja, hogy ő rosszul érzi magát, de megjátsza, és azt hazudja, hogy minden rendben van. Viszont nála azt érzem, hogy ő már nem hazudja. Viszont ő még azért benne még sok minden van, ami próbálkozik. Ő már nem, ő már túl van rajta, és mégis más mutat, ő pedig több rosszat mutat, vagy több felszínességet mutat, mint valójában érez, mert belül
ő még azért ide nagyon kötődik ehhez a kapcsolathoz. Na és akkor megnézzük a másik kapcsolatban, hogy ahol nem élnek napi szinten együtt, ott mit lehet tudni annak a kapcsolatnak a jelenlegi állásáról, helyzetéről, a középső személy részéről kérek 2, és a párja részéről is kérek 2. Középső személynél ő nagyon sokat gondolkodik. Hát azt hiszem, hogy itt egészen erről a kapcsolatról és erről a párjáról is, hogy ő milyen, és akkor megkérdezzük, hogy mi az, amit gondol, mi jut róla eszébe, mert azt látom, hogy sokat gondolkodik rajta, de mit? És a gondolatra is kérek. Ő azt gondolja, hogy ez a párja, ő egy nagy kincs a számára, egy nagy ajándék az élettől, amit ő el fog veszíteni, vagy elveszített már, vagy legalábbis úgy gondolja, és ezt így nagyon biztosan tudja, nagyon biztosan érzi ezt a gondolatot. Ugye nagyon furcsa hangzik, hogy mondom, de nagyon biztos ebben, hogy itt olyan, mintha elveszítené ezt a személyt. És a párja részéről pedig a kapcsolat megújításáról gondolkodik, elmélkedik, de akkor mit lehet erről tudni bővebben? Hát, amit látok az az, hogy neki nincsen sok reménye azzal kapcsolatosan, hogy ezt meg lehet még újítani az ő kapcsolatukat. Lehetséges, hogy nem olyan intenzív most ez a kapcsolódás, itt akik nincsenek együtt, azok részéről, de ő, a harmadik fél, ő úgy éli meg ezt az egészet, hogy nincs sok esély arra, hogy a kapcsolatuk megújuljon, illetve itt arra se lát sok esélyt, hogy mondjuk az égiek besegítenek, vagy a szerencse, vagy a sors így besegít. Mert itt úgy gondolom, hogy most egy ideje már nincs közöttük kapcsolat. Nincs meg az a gyakran találkozunk, meg gyakran együtt vagyunk kapcsolódás, és azért az Szécsi Pálnak volt a Távollét című dala, és abban szerepel, hogy a távollét a kis tüzeket kioltja, a nagyokat fellobbantja. Hát, ha mennyiben ez kicsit tűzzel égett ez a szerelem, akkor ezt könnyen el tudja lohasztani, és vannak olyan szerelmek, amik a távollét az tényleg megerősít. Na de megnézzük azt, hogy mit gondolnak és mit éreznek egymás iránt ezek a személyek. És megnézzük először, akik együtt élnek, hogy ők mit gondolnak és éreznek egymás iránt. 2 kérnék szépen a női fél részéről, tehát a társ részéről. Ő mit érez és gondol a párja iránt abban a kapcsolatban, hogyan érez és mit gondol iránta. És a pár középső személy mit érez a párja iránt. Hát a társ az úgy éli meg, hogy újra és újra föltámad benne a harag,
újra és újra valami kiakad, mindig talál valami új bosszúságot, és akkor a bosszúságra kérnék szépen most itt még, hogy miért, vagy hogyan. És a gyermekre is. Az egyrészt azért, mert nem lehet nyugodtan élni, ez jött közben, ahogy kiraktam az örvendezést, hogy nem lehet normálisan nyugodtan élni így a középső személytől, mert mindig van valami, ami ezt a kellemes hétköznapi életet valami elrontja, és a pár az úgy érzi, hogy az a harmadik személy miatt van, illetve lehet, hogy még azt is gondolja, hogy talán ők újra kezdhetik, de ezt kevesebb eset. Szóval kevesebb embernél érzékelem ezt, hogy ez van, hogy ők újra normálisan tudnak egy új ciklus kezdeni, amire lehet lehetőség, tehát a következő időszakban lesz arra támogató energia így az égiek részéről, hogy felülvizsgáljuk az eddigi hozzáállásunkat a kapcsolatainkhoz, és más szemszögből látsuk, ehhez csak kellően nyitottnak kell lenni, és ha ő ezt szeretné, akkor, és hajlandó ezért áldozatokat is hozni, akkor kap hozzá segítő, támogató energiát is. De ha megnézzük a középső szemét, hogy az ő érzései, gondolatai, azok úgy tűnik, hogy ő viszont azt mondja, hogy itt már a sors sem tud segíteni, vagy legalábbis ahhoz, hogy nagy változás következzen be, ahhoz nagyon nagy sors segítségre volna szükség. Hát most lesz. Tehát, hogy megnézzük, hogy egyébként akkor mit gondol ő még a váratlan örömnél, vagy mit érez így azzal kapcsolatosan. Mit tudhatunk meg. És a halállal kapcsolatban nagyon nagy változás az, amit ő szükségesnek látna, viszont nincs túl sok reménye arra, hogy ez az ő kapcsolatuk pozitív irányba változik. Nem tudom, ha nézi a középső személy, akkor neki is csak azt tudom mondani, hogy most így április közepéig lesznek olyan energiák, amelyek kifejezetten az ilyen párkapcsolati problémáknak a helyrehozatalát támogatják, amelyiket még helyre lehet hozni, de amelyik már úgy kezdődött, hogy eleve nem volt meg a valódi tiszta szeretet, hanem valamilyen érdek volt a háttérben bármelyik részről, az nagyon könnyen átalakulhatott menet közben súlyos problémákká, illetve akkor is azoknál gondolom, hogy van lehetőség a helyrehozatalra, ahol megvolt az igaz szeretet a két személy között, a valódi mély szeretet. De olyan olyan gyermeki sérülésekkel érkeztek mind a ketten, például a ne érezz gátlóparancsal, vagy a ne gondolkozz gátlóparancsal, vagy a ne létezz gátlóparancsal érkező személyek, ha mind a ketten, vagy csak egyik rendelkezik vele, akkor is sem tudnak normális kapcsolatot, tehát ők biztosan elérkeznek egy ilyen kritikus ponthoz, és legalább az egyiknek el kell kezdeni nagyon durva önismereti munkába, nagyon komolyba, ahhoz, hogy és nagy megbocsátás és nagy tisztelet a másik iránt,
Ha ez nincs meg, akkor nem is várható, hogy javulni fog a helyzet, de ilyen lehetőség lesz, és ha ez a felismerés az megszületik, akkor helyrehozható minden kapcsolat. És akkor megnézzük azt, hogy a harmadik fél részé, vagy a harmadik fél felé mit érez a középső személy, mit gondol róla, mit érez. Lássuk, hogy milyen gondolatai vannak, és mit érez. A harmadik fél felé. És a harmadik fél mit érez a középső személy. Ja. Hát a középső személy azt, hogy ő ilyen magányosan van, tehát hogy nincsen együtt ezzel a harmadik féllel, ettől szinte depressziós, olyan nagyon magába érzi magát, tehát ott sem kapja meg, és itt pedig az, hogy nincsenek együtt, mert itt azért a harmadik fél részéről is kijött az, hogy nincsenek együtt, itt ez a középső személyt nagyon megviseli. És akkor kérnék szépen kiegészítést az özvegy férfire. Mit tudhatunk meg erről? És a betegségre is kérnék. Hát igen, azt erősíti meg, hogy nincsenek együtt, és nagyon szeretne találkozni, beszélgetni, együtt lenni, csak úgy élvezni, azért talán, hogy az ő lelki békéjét megtalálja. Most azt érzem, hogy ő nagyon elveszett, nagyon nem tudja, hogy most hol is van, ki ő valójában. Tehát az érzést érzékelem most. És a harmadik fél részéről ugye, hogy a köztük lévő távolság az megszűnjön, azt inkább a sorsra bízná, vagy bízza, mert hogy ő nem látja ennek realitását. És akkor a katonatisztre kérnék szépen, hogy ott mit tudhatunk meg. Hát itt ez a harmadik fél, ő nagyon sokat agyal valószínűleg, lehet, hogy átgondolja újra és újra a korábbi beszélgetéseiket, azt, hogy milyen akadályok voltak ebben a kapcsolatban, mi az, ami állandóan közéjük állt, és hogy ez a köztük lévő szerelem, a köztük lévő érzések, azok, illetve annak a hevessége az milyen problémákat szült közöttük, és hogy azok megszűntek-e, vagy azok hozzásegítik-e őket az akadályok megszüntetéséhez, szóval ilyen mindenen is gondolkodik ez a harmadik fél, mindent próbál átrágni magában, és a szerencsére kérnék szépen még. Mert azt szeretné tudni igazából magától és kérdezni, vagy magától, és azért gondolja ezt a sok mindent így végig, hogy most ő mit csináljon, tartson-e még ki, mert ő neki nagyon fontos ez a kapcsolat, vagy inkább induljon tovább. És azért gondol ennyi mindent végig, és azért van így. No, hát megnézzük akkor, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hetes időszakban. Hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok? Először akik együtt élnek, azoknál nézzük meg azt, hogy az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben
hogyan változik. Hogyan változik, és kettőt kérnék szépen az együtt élő társ részéről, a kapcsolat hogyan fog alakulni az ő részéről. És kettőt a középső személy részéről. Hát a társ részéről úgy látom, hogy ő a nehézségeket próbálja átalakítani, megváltoztatni, vagy pedig a nehézségekhez való hozzáállását, és akkor erre kérnék szépen, hogy az ellenségre milyen információt kapunk még bővebbet róla. És a halálra is kérek. Hát azt hiszem, hogy ő már nem először próbálja ezt így magában, hogy az értékekre, a családra, a házra, az együtt töltött időre való tekintettel, hogy ő erőt vesz magán, és ezt a harmadik feles, tehát a másik kapcsolatra azt úgy próbál úgy hozzáállni, hogy ez is elmúlik egyszer, mint a többi, ha volt még többi, vagy van minden más, mint ahogy az életben minden más elmúlik. Szóval, hogy erre próbál bazírozni, szóval ezt próbálja így magát ezzel nyugtatja, inkább így mondom, a következő időszakban. És a középső személy részéről pedig úgy látom, hogy ő abban reménykedik a maga részéről, hogy itt lesz közöttük kommunikáció, meg tudnak beszélni dolgokat, és akkor itt kérnék szépen a váratlan örömre, hogy plusz információt, hogy mi az, amit erről tudhatunk. Azt látom, hogy nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mihez kezdjen, és mennyire biztos ő abban, hogy akar itt kommunikálni. Az üzenetre is kérek. Igen, mert azért, és ez így meg különösen jól kapcsolódik ehhez, tehát azért nem tudja, hogy ő mennyire akar itt beszélni, és miről beszéljen, mert valójában így már elege van ebből, hogy a társas magányból, és ő úgy érzi, hogy ő szeretné megélni az érzelmeket. Szeretné azt érezni, hogy őt szeretik, hogy ő szerethet, hogy ő számít valahol valakinek. Erre az érzésre vágyik ő, és próbálta, itt az előbbiekben is az jött ki, hogy ő próbálta itt újra és újra ide kényszeríteni, úgymond magát, és hogy ha már egyszer megvan ez a kapcsolat, akkor itt megélni ezt az érzést, de itt úgy látom a következő időszakban, hogy már ezzel nem akar ő küzdeni. Ő már maga mögött szeretné hagyni ezt a nagy magányosságot mindenképpen. Lehet, hogy erről akar beszélni. Hogy sor fog-e rá kerülni, azt nem vagyok benne biztos, de hogy azt gondolja, hogy talán lesz rá alkalom, vagy adódik úgy lépés, hogy beszélhet erről, az lehetséges, hogy ő... Igen, és akkor a másik kapcsolatban megnézzük, hogy a másik kapcsolat hogyan alakul.
a következő 1-2 hétben, és a középső személy részéről hogyan alakul. Arra kérek 2, és a harmadik fél részéről is kérek 2. Hát a középső személynél úgy látom, hogy ő reménykedik abban, hogy itt még lesznek jó pillanatok, lesznek jó helyzetek, lesznek kellemes megélt időszakok, és akkor itt kérnék erre pluszban az örvendezésre, hogy mit gondol, hogyan lesz ez. Reményre is kérek. Hát, nagyon érdekes a középső személy részéről. Valahogy itt nézzétek meg, hogy kicsit megkevert már más sorrendben, de hasonló lapok jöttek ki. Tehát ott a bíró, tehát itt is van egy bizonytalanság benne, ugyanúgy kijött az özvegyember, de a tolvaj az nem az özvegyember a szomorúságot akarja maga mögött hagyni, hanem például a nagy lelki dolgait, tehát a nagyon mély lelki belegondolást, viszont lehet, hogy azt elhagyta, és most oda szeretne visszajutni, igazából ezt mutatják a lapok, és az érzelmek, a szerelemnek az érzése készteti ezekre a gondolatokra, itt pedig ugye a végén, tehát hogy ott a szerelmet szeretné választani a magány helyett, itt meg ennek a fordítottját mutatja, tehát hogy így valahogy ez így most nagyon összefügg a 2 helyzet, és ebben a középső személyben ezt ő most így már komplexen gondolkodik a 2 kapcsolat, vagy éli meg a 2 kapcsolatot. Már nem, ez legalábbis itt most úgy mutatkozik, hogy nem egy különálló valaminek látja ezt az nem együttélős kapcsolatát, hanem ez már az ő saját életével összefüggő, konkrét, a nagy egész életével összefüggő kapcsolatrendszernek látom. És a párja, tehát a harmadik fél részéről, ő pedig abban reménykedik, hogy lesz találkozás közöttük, és akkor arra kérnék szépen plusz lapot, hogy mit, hát vágyik rá természetesen, és hát azt szeretné, hogyha már a jelenleg együtt élős kapcsolat az mondjuk ne legyen, és a szerencsére is kérek plusz információt, hogy az már kerüljön ki az a régi kapcsolata a képből, és hogy ezek a nagy szenvedést okozó akadályok és problémák, azok végre szűnjenek meg, és azok már változzanak, vagy változzon valami abban a helyzetben is, vagy ezekben az akadályokban és nehézségekben is, mert már úgy kezd elege lenni abból, hogy nehézségekkel kell újra és újra szembenézni. Lehet, hogy valamilyen szinten érzékeli a férfiban is ezt a nagy változáskényszert, vagy ezt az energiát. Egyes esetekben, hogyha nagyon rá van hangolódva a középső személyre, akkor érzékelheti. Itt ebben az esetben azt tudom javasolni, hogy magával törődjön ez a harmadik személy, és ne akarja megmondani a középsőnek, hogy mit csináljon.
mindenkinek magának, és itt a 3 személyről van szó, itt mindenkinek magának kell a saját lelkével megdolgozni, vagy a lelkét megdolgozni, és mindenkinél az lenne a cél, hogy a feljövő gondolatok, érzések, belső konfliktusokat ne lenyomni és elhallgattatni, hanem, ahogy korábban mondjuk tettek, hanem szembeállni vele és azt mondani, hogy jó, akkor lássuk, hogy ha most beleállok a problémákba, akkor mi lesz belőle. Ez egy teljesen új hozzáállás lenne, azt hiszem, mind a 3 személy részéről, és őszintén szólva ezeket az ilyen új hozzáállásokat, bármit hoz majd a végeredmény, azt úgy szokták támogatni az energiák, és most pont egy ilyen támogató időszak következik, úgyhogy arra bátorítjuk mindenkit, hogy ha jönnek fel ilyen gondolatok, akkor legyen bennetek bátorság arra, hogy lássuk, mi lesz. Hát bízzunk a Jóistenben, bízzunk az univerzumban, bízzunk a szerencsében, a sorsban, meg abban, hogy ő támogatni fognak. Voltunk már rosszabban is, tehát hogy lehet ezt ilyen módon is kezelni, és akkor engedni, hogy az élet tegye a dolgát, ami segít bennünket, még akkor is, hogyha ezt mi pillanatnyilag nem biztos, hogy látjuk, vagy úgy érezzük, csak egyszerűen engedjük. Én itt most ezt érzem a legfontosabb üzenetnek. Én nagyon köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Ha személyes kirakást szeretnétek, mert a ti kapcsolatotokra is érdekelne benneteket, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Ha a kapcsolatnak az összehasonlításához tudok segítséget adni, hogy most mi az, amiben változtatni lehetne, kellene, működik-e, nem működik-e, miért van az, hogy ilyen nagyon nem tudjátok elengedni egymást, ezeket az összeillőségi vizsgálatból, a harmónia elemzésből tudjuk megnézni, az is itt van a leírásban, és bármi másban is tudtok keresni. Köszönöm, hogy itt voltatok és meghallgattatok, ha nem kerestek, akkor is, és ha feliratkoztok és lájkoltok, azért is hálás vagyok, és ha megírjátok a gondolataitokat, annak is örülök, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!